Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 A mai napon a Bhagavad Gita második fejezet 8. versét fogjuk venni, ami így szól. Nahi prapasyami mama panudyad, yachokam uchósanam indriyanam, avapya búvam asapatna ridam, rajyam súranam api csátipatyam. Na, nem. Nem. Hi, bizonyára. Hi, bizonyára. Prapasyami, látom. Prapasyami, látom. Mama, enyém. Mama, enyém. Apanudyat, elűzheti. Apanudyat, elűzheti. Yat, azt. Ját, azt. Sókám, bánatot. Sókám, bánatot. Ucsósanám, kiszikkasztja. Ucsósanám, kiszikkasztja. Indriyanám, az érzékszerveknek. Indriyanám, az érzékszerveknek. Avapja, elérve. Avapja, elérve. Bhumau, a földön. Bhumau, a földön. Asapatnam, páratlan. Asapatnam, páratlan. Ridham, gazdag. Ridham, gazdag. Rajyam, királyságot. Rajyam, királyságot. Súranám, a félistenekét. Súranám, félistenekét. Api, még, ha. Api, még ha. Csa, is. Csá, is. Áthipátyám, uralmat. Átvágyam, uralmat. Nem tudom, hogyan űzzem el ezt a bánatot, amely kiszikkasztja érzékeimet, és melyet legyőzni nem leszek képes még akkor sem, ha egy páratlan, virágzó földi királyságot nyerek, olyan korlátlan hatalommal, mint a félisteneké a mennyek országában. Srila Prabhupád magyarázata. Arjuna számtalan érvel hozakodott elő a vallási elvek és az erkölcsi törvények ismeretében, mégis úgy tűnik, igazi problémájára képtelen volt megoldást találni a lelki tanítómester az Úr Sri Krishna segítsége nélkül. Megértette, hogy úgynevezett tudományának nem veheti hasznát gondjai elűzésében, melyek már egész létét felemésztették. Ezeket a bonyodalmakat lehetetlen volt megoldania egy olyan lelki tanítómester segítsége nélkül, mint az Úr Krishna. Akadémikus tudás, humanista műveltség, magas rang mind-mind hasznavehetetlenek az élet problémáinak megoldásában. Segítséget csakis egy olyan lelki tanítómester nyújthat, mint Krishna. Ebből azt a következtetést mondhatjuk le, hogy hiteles lelki tanítómester az, aki 100%-osan Krishna tudatú, mert egyedül ő képes megoldani az élet problémáit. Az Úr Csaitanya szerint, aki mestere a Krishna tudat tudományának, az társadalmi helyzetétől függetlenül igazi lelki tanítómesternek számít. Kiba vipra kibanyászi sudrakene nája, jei Krishna tattvavéta szei guruhája. Nem számít, hogy az ember vipra, a védikus tudomány művel tudósa, vagy épp alacsony rendű család szülötte, esetleg az élet lemondott rendjében él. Ha mestere a Krishna tudat tudományának, akkor ő a tökéletes és hiteles tanítómester. Senki sem lehet tehát hiteles lelki tanítómester, ha nem mestere a Krishna tudat tudományának. A védikus irodalom hasonlóképpen ír. Satkarma nipuno vipro mantra tantra visharatha avaishnavo guru nasyad vaishnavas svapaku guru. A védikus tudomány valamennyi ágát jól ismerő tudós brámana nem méltó arra, hogy lelki tanítómester legyen, ha nem vaisnava, vagyis ha nem jártassa a Krishna tudat tudományában. Ellenben az, aki egy alacsony kasztú családban jön a világra, lelki tanítómesteré válhat, ha vaisnava, azaz Krishna tudatú, ezt a Padma Purana írja le. Az anyagi lét problémáira, a születésre, az öregségre, a betegségre és a halálra nem jelent megoldást a vagyongyűjtés és az anyagi gyarapodás. Sok olyan gazdag, fejlett országban a világon, amely bővelkedik az élethez szükséges minden kincsben,
ám az anyagi lét problémáival még ott is találkozunk. Számtalan úton keresik az emberek a békét, az igazi boldogsághoz azonban csak akkor jutnak el, ha Krishnához, vagy a Krishna tudományát tartalmazó Bhagavad Gítához és a Srimad Bhagavatamhoz fordulnak Krishna hiteles képviselőjén, a Krishna tudatú emberen keresztül. Ha a gazdasági fejlődés és az anyagi kényelem véget tudnának vetni a családi, szociális, nemzeti és nemzetek közötti nézeteltérések okozta kesergésnek, akkor Arjuna nem mondta volna, hogy még egy páratlan földi királyság vagy a mennyei bolygókon élő félistenek korlátlan hatalma sem lenne képes előzni bánatát. Ezért aztán a Krishna tudatnál keresett menedéket, és ez az a helyes út, amely a békéhez és a harmóniához vezet. Az anyagi gyarapodásnak, vagy a világ feletti korlátlan hatalomnak az anyagi természet katasztrófái bármelyik pillanatban véget vethetnek. Manapság az emberek meg akarják a lábukat vetni a Holdon, de még ez a próbálkozásuk is, hogy eljussanak a felső bolygórendszerekbe, egy csapásra kudarcba fulladhat. A Bhagavad Gita megerősíti ezt. Ksine punya martya lokam vishanti. Amikor jámbor tettei többé nem hoznak gyümölcsöt, az ember a boldogság csúcsáról az élet legalantasabb formájába zuhan. A világ számos politikusa bukott már el így, és az efféle bukás csak egyre több szomorúságot okoz. Ezért, ha végényérvesen véget szeretnénk vetni a siránkozásnak, akkor Krishnánál kell menedéket keresnünk, ahogyan Arjuna teszi. Arjuna Krishna segítségét kérte, hogy végleg megoldhassa problémáit. Ez a Krishna tudat. Om Magyana Timirandasya Jananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srila Prabhupád 1973. augusztusában Londonban tartott egy előadást, a Bhagavad Gita második fejezetének 8. verséből, úgyhogy szeretném ezt veletek megosztani. Igyekszem azért valamennyire a saját szavaimmal is elmondani. Az első verszak, Nahi prapasyami mama panudjad. Ez a helyzetünk az anyagi világban, és néha nehéz helyzetben vagyunk, és azt mondjuk, hogy néha, de igazából mindig nehéz helyzetben vagyunk az anyagi világban, mert azért mondjuk, hogy néha, mert próbálkozunk néha még így erőfeszítést tenni, hogy na, ezzel a lépéssel akkor én mostantól már boldog leszek. De ezt nem lehetséges, mert a próbálkozást összetévesztjük az érzékkielégítéssel, illetve magát a próbálkozást összetévesztjük a boldogsággal. És ugye néha abban az reményben, hogy akkor most boldog leszek, de nem leszek boldog. Ugyanúgy csináljuk, mint a mondva csinált tudósok, akik arról álmodoznak, hogy a jövőben el fogjuk kerülni a halált. És ugye hát álmodoznak ők is, de a józanok azt mondják, hogy ne bízz a jövőben, bármennyire csábító. Arjuna azért, hogy ugye elkerülje ezt a jelenlegi helyzetét, amibe került, ezt a nyomasztó helyzetet, felkereste Krishnát. A második fejezet 7. versében, ami pont ezelőtt van, mondja Arjuna, hogy Sisyaste ham, a Sisya, tehát a tanítványod vagyok. Krishna kérdezi, hogy miért jöttél hozzám? Arjuna mondja, hogy mert tudom, hogy senki más nem menthet meg ebből a veszélyes helyzetből. Ez az igazi gondolkodás, meg ez az igazi értelem, amikor már ezt ugye felteszi az ember. A következő versor, Yachokam Uchósanam Indriyanam. Az Uchósanam, amikor nehéz helyzetbe kerülünk, ugye már nem tudunk kapaszkodni az anyagi élvezeteinkbe, illetve az anyagi begyűjtéseinkbe, és akkor az érzékeink kiszáradnak, mert ugye segítség után kapkodunk, de azokban nem tudunk belekapni, mert nem adnak megoldást. És ugye ez kiszikatja az érzékeket, és az érzékek élvezete sem tesz minket boldoggá ezért. Az a két szó, hogy Usósanam Indriyanam, itt a boldogságon érzékkielégítést értünk, ami valójában ugye nem boldogság, viszont az igazi boldogság le van írva a Bhagavad Gitában, ami a 6.
fejezet 21. versében van: Atindriyam, Sukham, Atyantikam, Yattat Atindriyam. Az igazi boldogságot, Atyantikam, a legfősebb boldogságot nem az érzékeinkkel tapasztaljuk. Mert az igazi boldogság, az érzékeink, az anyagi érzékeink felett állnak. És pont ezért ugye a boldogságot, mivel anyagi szinten gondolkodunk még, ezért érzékkielégítéssel akarjuk ugye létrecsalni, vagy létrehozni, hogy boldogok legyünk. És ugye ezzel azonosítjuk. Tehát az érzékkielégítés által senki nem lehet boldog, mert ugye az anyagi létben vagyunk. És mint tudjuk, ugye az érzékeink elég szépen csalnak, ugye napok folyamán mondjuk tapasztaltam saját magamon is. És tudnunk kell, hogy fel kell ébreszteni a lelki tudatunkat azért, hogy lelki érzékeinket tudjunk tapasztalni, és azzal tudjuk jó értelemben véve élvezni. És nagyon fontos, hogy meghaladjuk ezeket az anyagi érzékeket, mert különben csak ugyanúgy szenvedés lesz a sorsunk. És ezek az anyagi érzékek, amikor ezekkel érzékelünk, ezek egy burkot jelentenek, éppen úgy, ahogy ez a test vagyok. Amúgy valójában nem ez a test vagyok, hanem lélek vagyok. Az anyagi testem a valódi testem, de a lelki testem burka. Hasonlóan a lelki testnek lelki érzékei vannak. Tehát nem test nélküli, van egy szó erre, nirakara. Miért lenne nirakara? Ezt józan észre beláthatjuk. Mondjuk amikor van két kezem, akkor ugye erre ugye jön egy ruha. És akkor ugye nem a... Meg is van próbálom ezt okosan kifejteni. Hogy ezért, ha a kezed valamilyen ruha fedi, akkor a ruha felveszi a kéz formáját. És mivel nekem karom van, az ingemnek is lesz akkor ujja, és mivel lábaim vannak, ezért ugye lesz egy lába a ruhának és a nadrágnak is. És ezért Prabhupád ezzel a hasonlottal próbálja érzékeltetni, ugye, hogy mi nem a test vagyunk, hanem maga a lélek. És honnan is jön ez a test? Ezt a test a szentírások szerint vasamsi, tehát ruha. Ha pedig ruha, akkor testre szabják, mert a ruhát testre szabják, nem pedig a testem alakul a ruhának megfelelően. Tehát ha az ingem ujját nézzük, az a finom vagy durva fizikai testem, mert eredetileg lelki szinten is van kezem és lábam. Máskülönben amúgy hogy lehetne, hogy testünk van, vagy ilyen testünk van, amilyen. Itt ugye eredetileg mind személyek vagyunk, nem pedig személytelenek. Krishna is azt mondja, hogy ezek a harcosok, királyok, te, kedves Arjunám, és én, mind léteztünk a múltban, és létünk a jövőben sem fog megszűnni. Krishna azon bizonyos tanítása, hogy én, te és mindezek a királyok és harcosok, akik itt összegyűltünk, mint már korábban, akkor is léteztünk. Mint ahogyan személyként most létezünk, ugyanúgy személyek voltunk. És a jövőben is egyenként fogunk létezni. Úgyhogy hogy lehet itt szó személytelenségről? És ugye ezt a személytelenséget az impersonalisták, illetve az üresség szószólói mondják. Ezért az az elv, hogy a dolgokat a valóságnak megfelelően értsük meg, Krishnát kell megközelítenünk, illetve Krishna képviselőjét, úgy, ahogy Arjuna is tette, hogy most a tanítványod vagyok, kérlek, oktass engem, meghódolok neked, és nem próbálok veled, mint azonos szinten állóval beszélni. Meg kell hódolni, ugye. Azért, hogy nagyon fontos, hogy meghódoljunk, mert akkor tudunk igazából a tudást befogadni legjobban. Nem leszünk ugye beképzeltek is például. És pont nagyon fontos, hogy elfogadni egy gurut azt jelenti, hogy bármit, amit mond a guru, azt el kell fogadnunk. Máskülönben ne fogadjunk el gurút, ne csináljunk belőle divatot. És nagyon fontos, hogy erre késznek kell lennünk. Ezt úgy nevezik, hogy prapannam. Egyszerűen a meghódolás által értheted meg, nem azzal, hogy próbára teszed a gurút, na akkor most én letesztelem, na akkor mit tud az a guru, mert ez is már ugye pont egy olyan helyzetbe tesz bennünket, ugye nem fogunk hallani, nem fogjuk megérteni, amit mond, és nem fog tudni minket tanítani. És ezért mondja Arjuna, hogy rajtad kívül nincs senki más, aki valóban elégetetté tudna tenni engem ebben a zavarodott helyzetben.
És pont itt a második verssor ugye, hogy Játszókám, úcsósanám, indrianám, az érzékeim kiszáradnak. Mert az anyagi érzékek felszínesek, és amikor problémánk van, akkor egyszerűen tényleg nem tudunk ragaszkodni hozzájuk. És az érzékek, igazi érzékek belül vannak. A Csétanya Csaritamritában, Madhya Lilában benne van, hogy Hrishikená, Hrishikésá, Szévanam. Krisnát, Hrishikésát, az érzékek ugrát kell szolgálnunk. Krishna valóság, és nekünk el kell jutnunk a valóság szintjére. Akkor tudjuk szolgálni Krishnát, Hrishikésát, amikor az érzékeink megtisztulnak. Az érzékelésnek különböző szintjei vannak. A testi életfelfogás az érzékek szintjét jelenti. Amikor túllépünk ezeken az érzékeken, akkor eljutunk az elme szintjére, és amikor túllépünk az elme szintjén, akkor eljutunk az intellektuális síkra. Amikor elérjük az intellektuális síkot, majd ezen is túllépünk, akkor elérkezünk a lelki szintre. Ugye különböző fokok és ugye lépcsőfokok vannak. A durvatesti szinten, amit durvatesti szinten érzékelünk, az a szint, ez a pratyaksha, jnanam, úgy hívják. Közvetlen érzékelést jelent, ugye, ami az érzék szerint tapintás, látás, hallás, ugye a nyelv, az érzékelés. És ugye a tudásnak is ugye ezért pont különböző szintjei vannak. Az első ugye az a pratyaksha, amikor ugye a testi érzékeinken keresztül próbálunk tudást szerezni. És igen, és viszont amit a testi érzékeléssel próbálunk szerezni, az nem jelent valódi tudást, mert be vagyunk fedve. És ezért kell amúgy kihívnunk a tudósokat és az úgynevezett tudósokat, mert az ő anyagi felfogásból jön az ő tudásuk, nem pedig a tiszta lelki érzékelésből. És ezért ugye, mivel a testi felfogásból, testi érzékelésből jön, ezért hamis. Nem tiszt, ugye nem pontos, hogy miért úgy vannak bizonyos dolgok. Igen. Ugye pont ezen a szinten, amikor pratyaksha testi érzékelésünk van, ugye látás, hallás, egyébek, sokan azt mondják, hogy nem látjuk Istent. Isten nem olyan, mint egy tárgy, amelyet ezzel a pratyaksával, közvetlen érzékeléssel láthatnánk. Isten egy másik neve, Anubhav. Mint ezen a helyen is, mondjuk itt konkrétan látjuk, de hogyha egy szobában vagyunk, akkor nem látjuk a napot. De tudjuk, hogy nappal van, ugye világos van, de honnan tudjuk? Viszont ugye nem látjuk. De vannak más folyamatok, amelyeken keresztül lehet tapasztalatot szerezni. Ezt nevezzük aparopsának. Így a Krishna tudat azt jelenti, hogy túl van az érzékeken. Ezért áll a Bhagavad Gítában, hogy adhoksaja, ahová a közvetlen érzékelés nem képes elérni. Ha a közvetlen érzékelés oda nem képes elérni, akkor hogyan észleljük az anubhávát? A tudást a védákból kell megszereznünk. És a védikus tudást a guru magyarázza el, ezért kell Krishna, mint a legfelsőbb guru, vagy az ő képviselőjének menedéket elfogadni. Ekkor mindezek a problémák, amelyek a tudatlanságot jelentik, eloszlatnak. Tegyük fel, hogy Krishna azt mondja, íme itt vannak, rendben, átmenetileg te leszel. Menj és harcolj. Aztán, ha megszerzed a királyságot, boldog leszel. Most az anyagi dolgok megszerzéséről beszélünk. Nincs szüksége arra, hogy engem gurunak fogadjál. Sem erre, sem arra. Ugye általában így az emberek így gondolkodnak. Sok pénzt keresünk, mi haszna lenne egy gurunak? Magamtól is megértek mindent. És ugye sokan ezt mondják. Ugye minden véleményt elfogadnak, illetve elfogadunk. Kialakíthatjuk a saját véleményünket. Ugye így zajlik az élet. Így kialakíthatjuk a saját véleményünket Istenről is. Minden ostoba ember saját elképzelést hajtogat. De ez lehetetlen, ezért mondja Arjuna, Avapya búvam, asaptanam redam. Itt nagy jelentősége van a ragozott ugyan, de szapati szónak. Ez azt jelenti, hogy versenytárs, vagy második feleség. És ha ugye van, hogy egy férfi 2 vagy 3 nőt vesz feleségül, de mondjuk miért csak 2 vagy 3-at Krishnának, 16.100 felesége volt. Ugye Isten ilyen. Viszont szapatnya, ők nem vetélkedtek egymással, az a különbség. És a Krishna könyvben is olvashatjuk,
hogy amikor a királynők beszélgettek Draupadival, mindegyik királynő azt mondta, illetve azt hangsúlyozta, hogy mennyire szeretne Krishna szolgálója lenni. És egyikük sem vetélkedik a másikkal. Viszont az anyagi világban vagyunk, és egy férfinek 2 felesége van, akkor az egyik azt mondja, hogy gyere hozzám, gyere kérlek hozzám. Másik ezt észleli, akkor gyere én hozzám, ugye elkezdek már vetélkedni. És egyből ugye riválisak lesznek, hogy melyik akarja ugye birtokolni ezt az adott férfit. A Srimad Bhagavatamban a következő hasonlatot olvashatjuk. Az érzékszervekhez hasonlóan, ha valakinek több felesége van, az egyik ugye megragadja a férjét, hogy gyere hozzám, a másik akkor meg gyere hozzám. És viszont a férj ilyenkor összezavarodik. Nem tudja egyiket sem, ugye nem tudja mindegyiket egyszer ugye jó értelmében kielégíteni. És ugyanígy vagyunk az érzékszerveinkkel is, ezekkel az idézőjelben anyagi világi feleségekkel. Amit például a szem megragad, akkor kérlek, gyere a moziba, nézzük tévét, ugye. Akkor a másik meg a nyelv, ugye, ami a legmohóbb, gyere az étterembe, és gyere, és akkor ugye, élvezd ezt is. A kéz megint mást akar, és a láb az megint mást akar, ugye, és akkor ugye nem tudunk szétszakadni. És ugye ez az anyagi világban a helyzetünk. Mint az a férj, akinek több felesége van, és mindegyik magához rángatná őt. Miért? Mert a feleségek egymás riválisai az anyagi világban, hogyha egy férfi ugye több feleséget akar. Ez a kifejezés, hogy Stapatnam Hridam. Ha egy területet több király is a magáinak tekint, akkor ugyanúgy baj van. Mint ebben az adott esetben ugye a Mahabharata is szól, meg erre az a Bhagavad Gita, illetve maga az a Kuruksetrai csata szól. Arjuna kijelenti, hogy a 3. verszak, ha jól tudom. Igen. Avapja búvam, aszaptanam hridam. Még ha páratlan gazdagságra is teszek szert, amelynek nincs riválisa, ha egyedül én birtoklom, még ha ilyen hatalmat, ilyen birodalmat nyerek is el, nem csak ezt a földi birodalmat, hanem a mennyei birodalmat is. Hogy az emberek manapság olyan holdra akarnak utazni, de az is egy birodalom, egy másik ország. Viszont ez az ország, illetve a magasabb a bolygók, ugye az is egy magasabb szintű élőlényeké, azt nem szabad elfelejtenünk. És illetve félisteneké. Akik viszont rendkívül nagy hatalommal bírnak, mint például Indra. Ugye Indra az esőt irányítja, és a villámok is az ő hatalmában vannak. Sokan ugye nem hisznek ebben, viszont amit a védák leírnak, ugye azt hinnünk kell, ezek tények. Például honnan jön a villám? Ki szervezi meg, hogy eső jöjjön? Biztosan kell lennie irányítónak. Ahogyan a kormányhivatalban is, sok minisztérium van, úgy Isten kormányában is sok igazgató kell, hogy legyen, sok tisztviselő. Őket hívják félisteneknek. Dévaták, félistenek, ők Krishna utasítására látnak el minket, ahogy Indra is esővel. Ezért különféle áldozati ceremóniákat végrehajtottak, illetve végrehajtanak, de ezek a áldozati ceremóniák csak a Tréta jugában voltak hatásosak. A Kali jugában nem lehetséges, mert már nem tudják az emberek úgy kimondani az adott mantrákat, mint régen. És ugye régen, amikor végeztek ilyen áldozatokat, mint például ugye volt a Govardhan hegynek az áldozata, illetve ugye a Govardhan hegynek az áldozat mutatása, ugye Krishna mondta a Nanda Maharajnak, az apjának, hogy ne Indrának nyújtsunk ugye áldozatot, hanem Govardhannak. Mert ugye ő ad mindent, ugye a vizet, ugye a táplálékot, mindent ő biztosít. És a Kali jugában nagyon nehéz a különböző áldozatokat, jagjákat bemutatni, és ezeket a módszereket, utasításokat senki nem tudja követni, amiket a régi, igazi jagja bemutatások előírtak.
Ezért a Shastra, a Szentírás kijelenti, hogy Yajnai Sankirtanai Prayar Yajantihi Sumedhasa. Akik intelligensek, ahelyett, hogy oly sokféle dologgal foglalkoznának, a Sankirtan jagját végzik. Ezt mondja ki a Shastra, a Srimad Bhagavatamban. Ezt most nem olvasom fel. Tehát itt, ezen a helyen, főleg a Krishna Varnam, Vishakrasnam utal Chaitanya Mahaprabhura. Ez amúgy a Srimad Bhagavatam 14. ének 5. fejezet 32. verse mondja el. Chaitanya Mahaprabhu, hogy ő maga Krishna, de a színe a Krishna, ami azt jelenti, hogy nem feketés. Krishna Varnam Tvisha. Tvisha bőrszint jelent. Ebben az esetben ugye Úr Chaitanya sárgás színű. Vele vannak ugye a társai, Nityananda Prabhu, Advaita Prabhu, Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Ebben a korban, ugye a Kali Jugában leírja a Shastra, hogy ő az imádandó istenség, és viszont azt is leírja, hogy mi az imádat módszere. Ez az imádat módszere a Sankirtan jagja, amit az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda társai előtt végzünk. Ebben a korszakban ez a tökéletes áldozat, ez a legtökéletesebb áldozat. Másképpen nem lehet áldozatokat bemutatni, mert nem lesz sikeres. Vannak ugye többféle jagja, Rajasúja jagja, ilyen jagja, olyan jagja, és Indiában még most is próbálnak végezni a jagjákat, de viszont az a baj, hogy a pénz beszedés szintjén ragadt az egész. Mert nem tudják megcsinálni már ezt. És mert azért nem tudják megcsinálni, mert nincsenek már olyan tanult brámanák, akik ezeket a mantrákat a megfelelő módon tudnák kiejteni. Ugye jagikus brámanák. Ők annak idején azt ellenőrizték, hogy milyen pontosan ejtik ki a védikus mantrákat. Az volt a vizsga, hogy egy állatot bevezettek a tűzbe, majd megfiatalított testben hozták ki onnan, és ezzel igazolták, hogy a jagját szépen el tudják, illetve sikeresen el tudják végezni. Ez volt ugye a vizsga. De hol vannak az ilyen brámanák most már ebben a korban? Ezért ugye nem ajánlott a jagja áldozat végzése. Ezért csak az az egyetlen jagja ebben a Kali Jugában, hogy énekeld a Hare Krishna mantrát, és táncolj extázisban. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Tehát, ugye az utolsó verszak, ugye az utolsó versor, Rajyam Suranam Api Chathipatyam. Azt jelenti, hogy korábban sok démonikus személy élt, akik meghódították a félistenek birodalmát. Mint például Hiranyakasipu. Ő még Indra birodalmára is kiterjesztette a hatalmát. És a Bhagavatamban van egy versor, Indrári Yukulam Lokam Ridayanti Yuge Yuge. Indrári azt jelenti, hogy Indra ellensége. Ugye Indra a mennyei bolygók királya. Mint manapság, például ugye nekünk is sok ellenségünk van amúgy, mert sokan kritizálnak, amiért énekeljük ugye a Hare Krishnát, és ugye furcsán is néznek az emberek, illetve szoktak, nem csak hogy furcsán, az egyik az ugye nem érti, másik meg például ugye látjuk, hogy agresszív lesz. És ez amúgy mindig megesett, ugye régóta már. Viszont már Prabhupád idejében is már egyre nagyobb számban voltak, most meg ugye főleg. Korábban ugye kevesebben voltak. Ezért tehát Indrári Vyakulam Lokam. Amikor ezek a démonok, a népesség, a démonikus személyek száma növekszik, akkor Vyakulam Lokam lesz. Az emberek megzavarodnak. Zavarodott világban vagyunk ugye most is. És Indrári Vyakulam Lokam Ridayanti Yuge Yuge. És amikor ez a zavarodottság lesz a világban, akkor Krishna eljön, ahogy mondja is a Bhagavad Gitában. Krishna Isten inkarnációinak nevei fel vannak sorolva ugye a sásztrában. Majd a felsorolás után a Bhagavata jelzi azt, azon nevek, amelyek itt fel lettek sorolva, Krishna részleges képviselői. Ám a Krishna név is ott áll.
hiszen ő az eredeti valódi személyiség, az Istenség legfelsőbb személyisége. És eljön. Amikor az embereket nagyon zavarja már a démonok erőszakos viselkedése, ő eljön. És ezt igazolja is. Ez áll a sásztrában, Szentírásban. Az egyik sásztra azt mondja, hogy ilyen feltételek mellett jön el Krisna. Majd Krisna azt mondja, igen, Yada yada hi dharmasya glanair bhavati bharata. Tadat mamam shyam aham. Ekkor magam jövök el. Ugye a Kali Jugában, ahogy mondtam, az emberek nagyon zavarodottak, ezért Krisna ebben a Kali Jugában a neve formájában jön el. Ugye Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna nem személyként jött el, hanem a neveként. Ám mivel Krishna abszolút és eredeti, ezért a neve is eredeti és abszolút. Ezt most nem olvasom. A név teljes, ahogy Krishna is teljes és tökéletes, úgy a Krishna neve is teljes és tökéletes. Ez ugye nem anyagi dolog, amikor egyre többször ugye énekeljük a Maha mantrát, illetve több kört dzsapázunk, akkor amúgy felfedi magát. És akkor érzékelünk egy teljesen más dolgot, mintha automatikusan mondanánk magát a szent nevét. És ugye ezért a Hare Krishna mantra éneklésében semmilyen anyagi elem nincs. Anibhanatvam náma naminoh. Náma, a szent név és az Úr, a kettő adhinna azonos. Tehát nem lehetünk boldogok az anyagi világban. És hogy az utolsó versor is leírja, Rajyam Suranamapi Chathipatyam. Még ha a félistenek birodalmát is nyerjük el, Asapatya, riválisok nélkül, még mindig nem lehetünk tartósan boldogok addig, amíg anyagi szemléletben éljük az életünket. Lehetetlen. Ezt magyarázza ez a vers. Úgyhogy... Bármi kérdés, hogyha bármi van, szóljatok, nyugodtan tegyétek föl. Hosszú volt, emészteni kell, igen, ilyenkor nehéz egy kicsit. Ilyenkor egy kicsit nehéz, de bármi kérdés van, hogy a Bhagavad Gita olvasásával kapcsolatban, akkor kérdezzetek, hogy nyugodtan megpróbálok válaszolni. Köszönöm szépen! Köszönjük! Mindenki mindent tud.